Sziasztok! Egy újabb unboxing videóval jöttem. Beszereztem egy olcsó billentyűzetet és egeret. Én nem vagyok egér és billentyűbúzi, hogy minél jobb legyen, minél működjön, aztán kész. Ezért választottam egy Genius KB C210 Internet Pro Desktop Combo. Látjátok, PS2-es, ezért nem nyúl le az USB-ből helyett. Magyar. Látjátok itt is, hogy direkt internetezésre e-mail, frissítés, vissza, home, előre, keresés, alvó üzemmód. Na, van-e magyar? Engem az érdekel. Itt van. Internet központú. Van írva? Asztali eszközkombináció, melyet legnagyobb megelégedésre használnak. Felbontás optikai kitűnő követési pontosság. Oda ne szarják. Windows 7 kompatibilis. Osztőnyi. Na de már. Hát itt mutatja képen az Enter, tehát az enyém az teljesen más szerintem, vagy ilyen, akkor eléggé nagy gáz van akkor. De nem, látjátok, ilyen billentyűzet. Elég szépen be van csomagolva. Ezt kivesszük. Így. Jó, itt a kábelek szépen elrejtve. Kivesszük ezt az acsiból. Biztos látott már mindenki ilyen elgeret. Nem, akkor az meg így járt. Kapunk még egy ilyet is. Meg egy user manual. Na már most. Ebből mi szerepel? Itt van mindegy. E-mail, stop, refresh, back, www.forward, search, my favorites, sleep. Még a... Értjük mi ezt. Ennyit ér. Szavasz. És ezt gyertek vissza, hogy... Na. Ezt ide. Hogy... Ó, nincs az a nagyon régi billentyűzetnek azok a csattogós, amikor ilyen... hanem finom halk ez. Azért megy a vakúja, már kicsit csötét van. Na nézzük ezeket a gombokat. Ezek ilyen gumigombok, elég halk, hangok sincs. És elméletlen, hogyha ez koszos, akkor így van. Aki is jönne, így. Ha beáll a lápon, ki tudjuk takarítani. És itt van ez a fekete bizbasz, amit kurva nehéz visszarakni. Na, mégsem. Rogyni. www.geniusnet.com. Itt de fel vannak írva a... Fókuszálj. Föl vannak ide írva a dolgok. Hogy kontrollal elméletileg mit érünk el. Osztsé. Lehet kicsit hangos ez a szarít zúg. Másik laptopnak egy ilyenféle elgerik van. Az nekem személy szerint nem áll kézre, mert nekem hosszú a kezem. És aztán így na. Ez meg ilyen... Nincs egy semmilyen kézre, ez minden kézre, balkezesnek, jobbkezesnek, ez jó. Ugye a PS2-es, nézzük meg milyen hosszú kábele van. Így lerakom a telefont. Úgy. Hát...
1,5 méterre satszolnám. Annál többre nem. Ennek meg látom kisebb. Mindegy. Ennyi lenne ez a kis unboxing. Ezzel a Genius Internet Pro desktop kombóval. Még jövök majd videóval holnap is, a 100, holnap hozzák a fejhallgatót. Elméletileg holnap, vagy pénteken, vagy hétfő hozzák a gépcuccokat. Azt majd jövök. Sziasztok!